Sziasztok! Ebben a videóban a csemperagasztásnak az alapjairól lesz szó. Az első és nagyon fontos szabály, hogy nem a porhoz adjuk hozzá a vizet, hanem fordítva. Először a vizet adagoljuk bele a vödörbe, és utána töltjük bele folyamatosan a porrá állagú csemperagasztót. A víznél előírás, hogy az legyen lehetőleg ivóvíz, tehát a hálózatról tiszta vizet kell tölteni. Amire még oda kell figyelni, hogy a víz legyen hideg, mert a meleg víz az tulajdonképpen gyorsítja a csemperagasztónak a kötési mechanizmusát. Most megtörtént a csemperagasztónak a bekeverése, de még nincsen kész, ugyanis neki pihennie kell. Ez általában 3 perc szokott lenni, 3-5 perc között, és ez azért nagyon fontos, mert a csemperagasztóban lévő polimerek, ilyen műanyag adalékszerek ilyenkor fejtik ki a hatásukat. Hogyha nem keverjük utána őket újra össze, akkor ez nem egyenlő arányban fog eloszlani a csemperagasztóban. Ami még fontos a csemperagasztóval kapcsolatban, hogy nem egy veszélytelen anyagról van szó. Itt a zsákon meg is találhatjuk a figyelmeztető jelzéseket. Ugye, mivel a cement egy lugós kémhatású anyag, és ez cementtartalmú csemperagasztó, ezért figyelmeztet arra, hogy maró hatású és irritatív. Tehát igazából, amikor bekeverjük a csemperagasztót, akkor egy ilyen por keletkezik, ezt elszívhatjuk porszívóval, vagy felvehetünk hozzá pormaszkot. A kezünkre meg érdemes egy ilyen háziasszony gumikesztyűt húzni, mert akkor másnap nem lesz olyan cserepes és olyan száraz. A csemperagasztó kapcsán még fontos fogalmak, hogy van az úgynevezett fazékidő, ami azt jelenti, hogy a vödörben mennyi ideig tárolható a csemperagasztó. És általában a gyártók föl szokták hívni a figyelmet arra, hogy amikor már megkezdődik a csemperagasztónak a úgynevezett bőrösödési folyamata, akkor az már nem felhasználható, és most félretettem nektek egy csemperagasztót, ahol már megkezdődött ez a folyamat, úgyhogy most meg tudom mutatni. Ezt a burkoló lapot ugye megkentem, és rajta hagytam a ragasztót, és amikor picit megmozgatjuk a ragasztót, akkor láthatjuk, hogy így ráncosodik, és hát igazából ezt a ragasztót már érdemes leszedni a burkolólap felületéről, és újra megkenni, mert ez már sajnos olyan állapotban van ez a ragasztó, hogy ez nem felhasználható már. Másik fontos fogalmunk még a korrigálási idő. Ez azt az időintervallumot jelenti, amíg a lapok a helyére mozgathatóak. Ilyenkor a ragasztó még nem szárad meg annyira, hogy a lapok mozdulatlanok legyenek. A korrigálási időn belül alakíthatjuk a csempék helyzetét.